A Topolyai Községi Mezőgazdasági és Vállalkozás Fejlesztési Alap továbbra is a mezőgazdasággal és az agrártermeléssel foglalkozó vállalkozókat támogatja. Elsőbséget élveznek azok a pályázók, akik a gépbeszerzésre kérnek eszközöket. Az idén 4 millió dinár előre bejelentett terveink voltak. Ettől eltérően, hála Istennek, az idén mégis végül is 7 millió dinárral fogunk tudni gazdálkodni. Az alaphoz benyújtott pályázatok száma évről évre nő. Ennek ellenére az alapmunkatársai mindent elkövetnek azért, hogy minél kevesebb vállalkozót utasítsanak el. Hogy arra is hangsúlyt fektettünk, hogy ha valaki valamilyen pályázási körben nem fért bele, akkor a rákövetkező évben figyelembe vesszük azokat a csoportokat, akik kimaradtak, és olyan pályázási módosításokkal vágunk neki a következő időszaknak, amely által őket is föl tudjuk karolni. A költségvetésből 4,5 millió dinárral a termelőket támogatják. 1-1 millióval a szövetkezeteket, valamint a mezőgépjavító és az alkatrészgyártó vállalkozásokat. További 500 000 dinárral pedig a környezetvédelmi kezdeményezéseket segítik.